az ember az egy társas lény, és a társas lénységének az egyik alapvető eleme az, hogy családban létezik. És innentől kezdve a család, mint egy ilyen általános emberi létforma, az szerintem iszonyúan érdekes. És mert hogy ez egy általános dolog, ezért egy bizonyos pont után másodlagossá válik az, hogy ez most az én családom, vagy ez bárki másnak a családja. Sokkal inkább arról van szó, hogy ember és ember között milyen összefüggés létezik. Hát ugye az, hogy fátyolnak hívnak, azt egyszerűen nem bírtam kihagyni ebből a dologból. Bármennyire úgy érzem, hogy rendben van az életem, meg azonos vagyok önmagammal. Ami azt gondolom, hogy egy viszonylag nagy szó, és ezt még csak mostanában gondoltam. És igazából azt érzem, hogy ebben a mostani élethelyzetben sokkal jobban belepasszolnának ezek a mennyasszonyi fájtlas képek. Úgynevezett felnőtt élet, vajon mikor következik, vágysz is rá, de közben meg nagyon félsz is tőle. De már nem csinálom meg őket újra. Szóval azt éreztem, hogy igazából folyamatosan ez a célom, hogy az én általam rettenetesen személyesnek tartott tartalmakat úgy tudjam leképezni, hogy annak van egy mindenki számára érthető általános rétege is. És úgy látom most itt az éveknek az előrehaladásával, hogy egyre inkább ez az általános tartalom az, ami nagyobb hangsúlyt kap, és valójában az én személyes tartalmaim azok már csak egy keretét képezik.